this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold. Sziasztok, itt Whitewolf, és velem van egy vendégszereplő. Upi, full. Iklol. Aki degenerált. Igen, aki nagyon degenerált, fogyatékos buzi. Nem. És itt vagyunk megint Ja? És itt vagyunk megint a Parkourön. Ahogy látjátok, már 25 XP szinten van. Akkor versenyezzük, kezdjük a Jump 3-an, és a Jump 4. Hajrá! Tehát egyből lesz. De úgy hol vagy? Én itt vagyok, csak közben vágtam egyet. Anya. Hallod? Ez menő. De ez mindig. De ez mindig. Beragadt a space-em. Ó, Még beragadt a space-em. Ja, olyanon nekem is volt olyan Na, bug. ez az. Újra versenyben. Bakker. Leestél, béna vagy? Ja. És innen hova? Oda? Biztos. Ne! Leestél? Most is béna vagy. Én béna parkúros vagyok. Én is. Ó, itt vagy előttem. Uram, anyám. Hol vagy? Na, hol vagyok én? De, ott. Ha én sem tudok most így közlekedni. És érted nem érzékeli a sprintet. Nekem a szóköz nem szokta. Ne! Az mi? Ja, szóval értem. És innen hova? Onnan oda. Oda fel. Ó, kurva. Az mi? Vigyázzál ma. Én vigyázok. Juhú! Nyertem. Gyorsan be kell váltani a gyémántot. Nekem is. De nem ma. Gyere, Most jump 4. Jump. Aha. Jaj! Ezt nagyon utáltam, ezt a jumpot. Fú, én ebben nagyon béna vagyok ebbe a jumpba. Hallod? Onnan hogy ugrottál? Hát nekem onnan sose sikerült. Ó. Ha, de még tábla. mindig az elején tartom. A helyemet. Anyád! Ha, én itt Anyja, tudok egy te- rövidítést. Tényleg? Aha. És akkor azt nem mutasd meg videóval. Miért ne? Mert én azt mondtam. Ja, tudom melyiket Ne! mondom. Még a rövidítés sem sikerül. Ja, látom. De nem a... De itt volt már tábla előttem? Aha. Hol? Nem tudom. Nem tudom. De Ja, azt itt tudom, hogy innen nem tudok tovább menni. Láttam a táblát. Jó van, akkor ne csaljunk. De én igen, mert nem láttam a táblát. Jó, sikerült! Ne tábláznom. Az innen hova kell menni? Hova kell Be innen kell ugorni? ugrani oda az ablakba, amerre mentél. Hát az. Hogy Jézus. Ne, utálom a kerítéseket. Azt amúgy én is. Kurva anyja. De innen nincs is valami cheat, tényleg. Mert a kerítéses az nekem egy örökké valóság lesz. Anyád picsáját. Hogy beszélsz? Úgy, ahogy egy channelbe illik. Ne? Ki vagy te, az anyám? Anyuci, nem mondd meg, mit csinálják. Ha! Jó, kurva életbe. Ezt kisípoljuk. Ja, az jó ötlet. Szarra, hogy én amúgy már az- kiutaztam. De amúgy, hogyha a szüleid bejönnek így Szerintem, várjál már. videóforgatás közben, akkor azt ugye tudod, hogy két hangságba vesz fel a bendikem, és ezért fel tudod, vagy na, mit akarok? Azt ugye tudod, hogy akkor ki tudod vágni annak a hangját, aki ezt belépett. Na, akkor férjen bele még egy hajt. Sziasztok, és megint itt vagyunk. Ez nehéz jump.
Ez az alvilági tüzes jump. Jaj, nem mondd. De itt megakadok, én ezt nem tudom kivinni. Anyassam. 5-ös talán? Nem tudom. Talán az 5-ös. Kiukottam. Ja. XD. Anyád. Csaljunk egyet? Hát felőlem. Nes. 5-ös. Aha. Hát az 5-ös az biztos nem az, mert az a izés, az a gombás. Akkor a 4-es. Hát kösz. Akkor várj már meg viszont. Ez az, megnyomtam. Haha. De a 4-es is a gombás. Az hogy? Rosszra nyomtál biztos. Na vigyázz, minden gyerek. Beszophatom a gyereket. Ja, az a jump 4 és az 5 XP kell. Már értem. Nincs 5 XP-d. De van. Hát, nem Ó, emlékszel, mennyit van? éppen észrevettem a táblát. Csalás. Ez milyen csalás? Már itt fel lehet itt mászni. Ne, égek! Ne! Aztán innen most hova menjek? Ne! Azt tudom, azt ott szarul. Itt lehet, hogy vágás lesz, mert ezt nem ma fogom végigvinni. Akkor várj már meg viszont. Ami nem ma lesz. Gyere csak! Próbálj meg F8-ba végigvinni, tudod az mi? Tudom, nem szeretem. Anyám! Próbáltam megnyomni onnan a lávából beesve, tudod? Aha. De az amúgy menet. De ez mi? Azt majd közösen megcsináljuk. És ha egyszer kijutottam, akkor utána majd gyere vissza oda. Oké. De várjál, te hol vagy? Ja, te még ott Mert szarakod. ott a lávánál, mert ott, érted? Úszok a lávába, meg akarom nyomni, mi történik, meg halnak pont a gyerekek, és ott van, tessék. Akkor addig legyen egy vágás. Csín. Na, menjünk. Te menj, én addig fent van tartom neked. Ne, beleesnem a lávába. Ne, megdöglök. Akkor hajj meg. Most te segítesz viszont nekem. Oké, de várjál. De nem biztos, hogy meghalok. De nem most... Ó, meghaltam. Na akkor. Na hát akkor menjél. Szabad vagy. Ó, majd. Haha, most te jössz ide. De még éljek, várjál. Hallod, most meg végigugrálni nem tudok itt, most olyan probléma lépett fel. De amúgy ezt elvileg úgy kéne, hogy egyedül. Tudom, de egyedül rohadt nehéz. Persze, hát időleg is. Azaz. És ott az Aztán oda hogyan? Na azt nem értem én se. Próbálj meg, azt meglátjuk. Azaz. De az mi? Ráugrasz is elkezdesz szégni. Ez az. Elállt. Akkor sok vágás volt, mi? Nagyon sok vágás volt. De maradjál ott rajta. Maradok. De oda majd checkpointoljál le. Mert hol itt a Ott lesz checkpoint? egy checkpoint, hogy átugrasz. Itt hol? Nem, Nincsen checkpoint. végig ugrálj. És ott majd lesz egy lélekhomok, és amögött ott látod. Ja, látom. Meg tudod nyomni? Várja. Ide átugrok. Ne! És ne! Nyomd meg gyorsan! Ez az, megnyomtam 8-szor. Akkor most ugrálj vissza. Segíts nekem. Azaz. Ugráljak vissza. Ja, segíts nekem. Nem Akkor én megpróbálom egyedül. Nem kell. Ó. Ma meghaltam. Maradj rajta, visszamegyek. Rám lépek. Jaj, ne. Jó, gyere. Hát még nem tudsz lenni, de ez rohadt nehéz ez a pisztonos rész. Úgy hány perc a vidék? Nem tudom. Már Sok. 9 perce. Na akkor vágd addig ki, amíg nem érek át. Oké. És ennyi lett volna ez a rész. Ezt egybevágom egy másikkal.